こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow with the tape, paper with the clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, popping trapper, can't flow. Az álmok és az álmok titokzatossága, ez az, amivel a Honda kollekció itt a Twin Ring Motegi versenypálya belső területén megtalálható, hiszen az alapító Soichiro Honda mindig is esküdött arra, hogy az álmokat meg lehet valósítani, és neki elég jól sikerült is, hiszen a márka minden mai napig virágzik, rendkívüli sok sikerrel, és ma is remek autókkal. Azt láttuk az elmúlt időszakban itt, hogy a különböző nagyon komoly versenypályákat, amik Forma 1 szintűek, azokat valamelyiket, mindegyiket gyakorlatilag egy cég tulajdonolja, vagy legalábbis nagyon komoly hatása van rá. Ugye láttuk ezt, hogy a Toyotáé volt Fuji, és itt a Twin Ring Motegi, ami egyébként északra van egy ilyen 160 kilométerre körülbelül Tokiótól, a semmi kellős közepén szokás szerint egy gyönyörű erdős területen, ez pedig a Honda hazája, ezért is van itt a Honda Collection, amit egyébként idénre, azaz 2024-re újítottak föl, pakoltak át és hoztak bele új autókat, új modelleket, hiszen majd mindjárt rátérünk a kis jet repülőre is, de nyilván itt a bejáratnál az egyik legnagyobb büszkeségük az a versenyautó, amelyel az első hivatalos Honda győzelem született a Grand Prix világában. Azért nem mondhatjuk még, hogy Forma 1, mert ez még 1970 előtt volt, 1965-ben nyertek ezzel a kocsival, ami még egy 1500 köbcentiméteres, 230 lóerős motor, természetesen hátsó kerék, 488 kg, és egy mexikói Grand Prix-t nyertek meg vele, úgyhogy ez egy nagyon sikeres kocsi, és egyébként félrebeszéltem, mert már mondhatjuk, hogy Formula 1, mert ugye 50-től már úgy hívták, úgyhogy már előre elnézéseteket kérem. Természetesen van itt korabeli motor, 1960-ból van utcai autó is, hiszen egyébként nagyon vicces, ugyanis ezen a hétvégén, most hétfő van, de ezen a hétvégén, ezen a versenypályán lesz a MotoGP, és azért nem akartak beengedni, mert rögtön azt kérdezték, miután meglátták, hogy nem feltétlenül vagyunk japánok, hogy a MotoGP-re jöttünk-e, és akkor melyik csapathoz tartozunk, és mondtuk, hogy hát szép dolog a MotoGP, de mi inkább a múzeumért jöttünk. És ami itt érdekes, viszont oda majd Viktor vízbe benneteket, és majd őt fogjátok hallani, az pedig nem más, mint az a Honda Jet 2, ami a Honda által gyártott kis magánrepülő, és egyébként ez egy árérték arányban úgy tudom, hogy egy nagyon jó kis gép, és elérhető a tömegek számára. Nyilván azt szokták mondani, hogy egy repülőt nem megvenni könnyű, hanem utána üzemeltetni, hiszen a fogyasztása, meg az a pénz, amiket fizetgetsz azért, hogy leszálljál, meg szervizeljék, az nagyon drága. Úgyhogy kövessétek Viktort, és akkor be tudtok jutni ebbe a remek kis repülőgépbe, amelynek a maximális sebességeit elolvasva 782 km/h, és elég komoly hatótávolságot is tud, belül viszont, hát nem túl magas, azt írja, hogy 1,52 belül, úgyhogy mondjuk kevesen fognak benne fölállni, és azt írják, hogy a 2-es verzió ennek a Honda Jetnek nagyon komolyan felülmúlja nyilván az alapot, az 1-est, ami már szerintem egy jó 10 éve létezik, és ráadásul ez egy elit felszereltségű verzió belőle, ami állítólag a legluxusabb, úgyhogy át is adlak benneteket Viktornak, aki körbenéz, kalauzol, és megnézitek, feltéve, hogyha idén még be tudja kapcsolni magán a hangját. Sikerült, jelentem. Sikerült. Mindenkit üdvözlök én is a műsorban. Nézzétek el nekem, hogy a repülőkhöz idézőjelbe, sőt nem idézőjelbe, de csúnya szó léve szart se értek. Úgyhogy csak annyit tudok elmondani, ami a saját véleményem. Egyrészt itt már rögtön látjuk, hogy a légiutas kísérőnek akkora helye van, meg olyan kényelmes, hogy a mi Premium Economy-nak csúfolt utazásunkat simán leveri, amivel ugye ide érkeztünk az Air China-val. És hát belül azért szűkös a hely, tehát le kell azért görnyednem ahhoz, hogy ide bejöjjek a gépbe, de bent pedig
fantasztikus ilyen bőrülések fogadják az embereket, pohártartó van, és hát, amint mondtam, a hely az picit szűkös, de hátul, mintha lenne, igen, hátul van a WC, mondjuk az úgy jó lehet nyitottba, hogyha valakinek nagy dolga van, de hát ez ilyen. Hogyha private jet van, akkor úgyse fog zavarni senkit ez a dolog. Megkísérlek beülni egy székbe. Tudtam a lábteret, hogy 1,80 vagyok, és teljesen ki tudom nyújtani a lábam. Akkora óriási lábtér van. És hát bent is a fejtámlákra természetesen, ha valaki elfelejtette volna, akkor gyorsan felhímezték, hogy Elite 2. Nehogy már ki ezzel utazik, az elfelejtse. Itt pedig a pilóta fülke, ahova ugye nem tudok jobban bemenni. Ehhez sem értek, úgyhogy csak elmondom, hogy sok gomb meg kapcsoló, meg a két kormány a két pilótának. Szintén kényelmesnek tűnik. Van természetesen fönt majrévas is, bár ők azért nem azok a félős fiúk. És akkor BZ közben teljesen eltűnt, de akkor visszamegyek és megkeresem őt. Ez volt tehát a Honda Jet Elite 2-es. Továbbra is az álmok és a repülés, hiszen valamiért hasonlóan hozzám Szocsihiro úr is, vagy San, meg volt őrülve a repülésért, és eleinte, amikor szerelőként dolgozott, már akkor is csinált érdekes dolgokat, többek között 1924-ben ezt a mellettünk látható versenyautónak látszó tárgyat, amihez nagyon kint van a ne érje hozzá felirat, hiszen ez egy eredeti darab, egy darabban készült, 8,3 literes motorja, az egy repülőből származott, a csávó nem teljesen volt normális, mert ötvözte a repülést és az autózást, akkor, amikor egyébként egy Hamamatsu nevezetű szervizben még csak szerelőként dolgozott, akik versenyeztek is, meg utcai szervizit csináltak, 90 lóerős egyébként a kocsi, és 852 kiló, ezt akkor ő, aki saját kezével lefejlesztette, itt van a háttérben a korábban már említett Hamamatsu szerviz, és aztán ez a kép egyébként látszik 1928-ban készült, és aztán 1936-ra jutott el idáig, ami nagyon vicces, hogy nem csak javítgatni akarom a dolgokat, hanem teremteni. Óriási mondásai voltak az öreg Hondának, és 1936-ban megalapította a céget, nyilván saját nevével, ami először költséghatékonyság szempontjából nyilván ilyen motorbicikliket, aztán később komolyabb motorokat kezdett el gyártani, és elég jól felfutott alkatrészekből, majd ami itt Japánban igen jól megy, belecsavarodott a mezőgazdaságba is. Egyébként ebben mind a mai napig kisgépekben a Honda nagyon erős. Itt a kiállítótermekben is nagyon sokféle kisgépet fogunk látni, hiszen ez egyébként a japán kultúrának nagyon nagy része. És további motorokon keresztül eljutott odáig, hogy a 60-as években pedig már autókat is tudott gyártani. Nyilván az első autója mély meglepő egy Kei-kár volt, a cuki kis 360-as, a maga 510 kilójával és 33 lóerejével. De egyébként meg szerintem tök menőn néz ki. És közben természetesen, ahogy már a bejáratnál is láttuk, beleszállt az autósportba is, és megalkották közösen, akkor még nem saját csapatként, hanem közösen más gyártókkal ezt a versenyautót 1964-re, és ugye kint láttuk, hogy 65-ben már megszerezték az első győzelmüket is. 64-ben ez az 1500 köbcentiméteres akkori szabály szerint 220 lóerős szörnyeteg 525 kilóval. Ez volt az első Honda motoros versenyautó, tehát itt még nem Honda csapatról beszélünk, hanem a motor benne Honda fejlesztésű, és ott van az öreg a korabeli eredeti autóval, és megint egy újabb remek mondás, hogy ha azon már túl vagy, hogy csinálod, akkor már a legnehezebb akadályt le is győzted. Ez tehát a történelem legkorábbi része, és haladunk tovább, megyünk följebb emeletekre, hiszen a múzeum úgy van kialakítva, hogy különböző emeleten különböző korszakokat mutatnak be, úgyhogy szerintem arrébb ugrunk egy 10 évvel, és folytatjuk. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Ahogy Wataru Katótól, a Liberty tulajdonosától is meghallgattuk, valahogy Szocsihiro Hondának is ez volt a dizájnja, ami föl is van írva itt ezen a terem, ennek a teremnek a kezdeténél, ami ugye az első ilyen
bicikli vázra szerelt motorokat mutatja, hogy szerette volna az embereket boldoggá tenni, és úgy gondolta, hogy a saját technikájával és a saját ötleteivel ezt meg lehet valósítani. Ezek az első modellek, amik a Honda által kitalált gyárból, illetve Honda név alatt kigurultak egy akkor még csak műhelyből. Aztán, ahogy látjátok, a motorépítés és a mezőgazdasági gépek, amiket már korábban is említettem, akár utcai motorról beszélgetünk, akár a versenymotorokról, elképesztő fejlődést hozott a Honda számára, egészen addig, amíg el nem jutottak odáig, hogy ők lettek Japánban a legnépszerűbb és a legnagyobb darabszámban eladott motorgyártó, és ez nyilván a cégnek a imázsát is, meg a bevételét, meg a mindenét emelte. Annyira imádom, hogy 1953-ban már itt vannak a légterelők elől, ami ugye azért később a Honda jelen is néha megjelenik, tehát nagyon okosan, mert ekkor figyelt nagyon sok mindenre. Úgyhogy eljutottak odáig, hogy ők lettek a legnagyobb és legnépszerűbb motorgyártó, és ráébredtek arra, hogy hát ez tök jó, csak akkor ezen az alapon, főleg, hogy már eddigre ugye elértük a kei kategória megérkezését is, hogy ezeket a motorokat belerakva kisméretű, kei-méretű autókba akár lehetne autót is gyártani, és ugye ahogy már korábban is említettük, ez a 60-as évek legelején meg is történik. Rendkívül vicces, hogy a kis 360-as teherautó verzión a jelenleg is ismert logónak még az eredeti változata ilyen nagyban van rajta. Rögtön gyártottak belőle egyébként 1000-féle kaszni változatot, lent is egy kabriót láttunk, de nyilván volt normális a 360-asból, ez egy 500-as, ugye egy fejlesztettebb modell, és nem sokat kellett várni, ugye ez 63, és 64-65 környékén pedig már ugye a Forma 1-be is beszálltak, itt továbbra is azokat az autókat láthatjuk, ez gyakorlatilag ugyanaz, mint ami lent a bejáratnál van, ez az első győztes autó, a másik kettő mellette pedig 67 és 68, ezek a 420 lóerős 1.5-ös motorok továbbra is, és a két szélsőt egyébként John Surtees vezette, aki egyébként egy nagyon híres Forma 1-es versenyző volt. 530 kg soros motor, nincs miről beszélgetni. 420 lóerőt kihoztak 1.5-ös motorból. És emellett még mindig nem az autógyártás volt a legfontosabb, hanem azért továbbra is inkább a motorok meg a mezőgazdaság. Itt majd a bal oldalon neked, Viktor, jobbra láthatók ezek a pici motorok, ebből lent is van a Gorilla meg a Monkey nevezetű, ilyeneket már azért Magyarországon is láttunk, ezeket a kis törpemotorokat. Egy nagyon rövid ideig, azt hiszem 1-2 hétig volt nekem is ilyenem, aztán ne röhögj, aztán kinőttem. De egyébként képzeld, hogy mennyire hondás vagyok, ugye nem csak az EB címek, hanem az első komolyabb motorom az egy MTX volt, egy 80-as MTX, amiről le volt véve minden átalakítva, tehát minden olyan, amitől ki lehetett volna deríteni egy 80-as, hogy 50-esnek tűnjön. És akkor itt van a 360-asnak, az alapautónak a 67-es verziója, ugye ez volt az, ami megalapozta gyakorlatilag a Honda autózását, ezek a 30 lóerős kejkárok, amiben még alapvetően a motorbiciklikből származó erőforrás van. Ez aztán van mindenféle ilyen katonai meg szállítóeszközbe, ezt egyébként úgy hívták, hogy Vamos Honda, ami ugye spanyolul azt jelenti, és abból is kapta a nevét, hogy gyerünk, menjünk. 1971 semmi nem változik, 36 lóerő, kismotor, 5-600 kilós súly, tehát nagyon-nagyon afelé mutatott, amit annó már szerintem mondtunk is több adásban, hogy nagyon fontos volt a japánoknak, hogy kicsi a terület, nincs parkolóhely, ezért találták ki a kejkárt, és ez annyira bejött, hogy mind a mai napig ez egy nagyon fontos része az egész kultúrájuknak, mert egész egyszerűen ezzel férnek el, és úgy is minden le van szabályozva, tempó, tömeg, minden egyéb, tehát nem is igazán van szükség, sajnos azt kell mondanom, ennél nagyobb sztorira. Mi is tökéletesen el vagyunk a 110 lóerős kocsival, mert nem a tempó számít, hanem mondjuk az, hogy elférjünk benne, de miután a japánok kicsi emberek, ezért ezekbe a kis autókba is elfértek. Ez nem hivatalos kiállítótér, itt a két terem között azért van most ennyi motor, mert ahogy már említettem nektek, a hétvégén itt lesz a MotoGP, és tele van egyébként a környék katonákkal, mert hogy ők így a hét elején, mert ma hétfő van, a hét elején gyakorlatozni fognak mentésből, úgyhogy vadászgépezés, meg tűzoltás, meg minden egyéb lesz. Ez gyakorlatilag az elmúlt 30 éve a Hondának mindenféle motorokban, úgy hívják, hogy garázs kiállítás. Ezeket valószínűleg megvan valahol egy raktárban ez a mennyiségű motor, de ezt most azért felhozták, hogy a
motorozás szerelmesei, akik egyébként igen nagy számban fognak kiérkezni nyilván a hétvégén, azok meg tudják nézegetni ezeket a motorokat. És akkor menjünk tovább 1970 utánra. Ez egy változó év, igazániból az volt ennek a versenyautónak az egyedüli különlegessége, nem volt egy annyira sikeres autó, hogy a szárnyat behozták a versenyző mögé, ez egy ilyen próbálkozás volt. Ugye ezekben az időkben volt a Tyrrell 6 kerekű, tehát itt aztán mindenki próbálkozott minden marhasággal, de nem ez volt a legsikeresebb időszaka egyébként autósportban a Hondának, sőt, a 70-es évek elején egy picit el is távolodtak az autósporttól, és inkább az autózásra kezdtek el koncentrálni, hiszen hogyha itt körbenéztek, és itt a baloldali live-fal érdemes majd kezdenünk, ezek nyilván mindegyik a korábban már bemutatott 360-asnak az utánérzései. A lóerő nem nagyon változik, tehát ilyen 30 és 33 között vagyunk folyamatosan. A súly is, ez az 510-560 kg, attól függ, hogy melyik verziót használod, de ezeket a kocsikat ahhoz képest, hogy 71-es autóról beszélgetünk, minden a mai napig láthatjátok az utakon, mert ezek annyira jól megcsinált autók voltak, és miután mondtam, hogy itt 15 évig gyakorlatilag az utcai autógyártásra koncentrált a Honda, ezzel meg is alapozta megint a nevét, meg a bevételi forrását, az első Civic 73-ból, az első Accord 76-ból, ez már ilyen 45, ez pedig már 90 lóerő, 80 egész pontosan, egy 6-os motorral, abban még egy 3-as volt, úgyhogy itt nagyon-nagyon komolyan fejlődik a Honda, és nézzétek meg ott például a híres. Ennyire még értek a motorokhoz, hogy azt hiszem Dakart nyert. Rothmans Honda. Nagyon durva, nem néztem meg. 1989. Africa Twin. 4 évig folyamatában nyerte a Honda, és összesen 5 győzelme van. 75 lóerős Dakar győztes motor. Mondjuk azért látszik, hogy használták, nem? Van rajta egy-két kisebb sérülés. A híres Goldwing mind a mai napig gurulnak. Ilyet régen szerettem volna. 1500 köbcentis V6-os motor van benne. Azt érted? 97 lóerő. Tehát 1988-ban annyi volt benne, mint egy utcai autóba bőven. Kívül hangszóró, zenebona, dinam-dánom, az ott hátul az utas mellett is hangszóró, itt elől is hangszóró. Már valami alapnavigáció is volt talán, ha jól emlékszem, és ezek egyébként most már nagyon-nagyon drága motorok, és ilyen igazi túrázás, igazi élmény. Amikor még régen motoroztam, de ez tényleg nagyon rég volt, akkor ezeket azért ámulattal néztem, ezeket a motorokat, és gondoltam, hogy egyszer lesz majd ilyenem. Aztán annyit estem motorral Pesten, hogy ráébredtem, hogy ezt szerintem el kéne engedni, és úgy nem lesz bajom, azt nézd meg, versenyautóban lett bajom, ennyi. Úgyhogy hát ennyit a motorokról, és akkor menjünk tovább a Forma 1 irányába, mert hogyha valami minket igazán érdekel, az ugye a formula sorozatok, és ez a 4 versenyautó, ez gyakorlatilag azt gondolom, hogy a Hondának, mint márkának a Forma 1-ben elért legnagyobb sikereit mutatja, 1987, 88 és 91. A Williams és a Lotus ugye 87-esek, ez Nelson Piquet és Nigel Mansell érája, ahol Piquet 87-ben egyéniben és csapatban is a Honda, tehát a Williams Honda meg tudta nyerni a világbajnokságot. Ez gyakorlatilag egy 12 000 forgó 1.5-ös motor, hangsúlyozom, 970 lóerő. Hagyok időt. 1.5, oké, Iker Turbo, 1500 köbcenti, 970 lóerő, és ezt vezetgették. Ugye többek között az első magyar nagydíjat is 86-ban Piquet nyerte. Ez pedig a Lotus verzió, ez azért nagyon fontos nekik, mert ebben Nakajima vezetett, úgyhogy ebben japán pilóta ült. Ez ugyanabban az évben, ugyanaz a motor, ennél a csapatnál 1000 lóerőt írnak rá, csak hogy az íze véget. Aztán változtak természetesen a szabályok, és elérkeztünk 1988-hoz, ami szerintem a Red Bullos időkig mindmáig az egyik legizgalmasabb év volt, abból a szempontból, hogy a 16 megrendezett futamból 15-öt megnyert a McLaren Honda, ugye Senna-Prost páros, szintén 1500 köbcenti, V6-os motor, viszont a lefolytásoknak köszönhetően 600 lóerő, ugye kéziváltó, 1000 belső kamera van, hogy mit műveltek Sennáig kéziváltóval, 12.500-as fordulat és 540 kg. Tehát jóval több az aránya, mint az 1-1 a súlylóerőnek, és akkor 91-ben már látjátok, hogy sokkal nagyobb a kocsi, a szélesítései, a hűtései, meg a területei is, mert ugye itt növekedett a szabály szerint a motor hengerül tartalma, ez egy 3,5 literes motor. A lóerő nem sokat növekedett, az 650 a 600-hoz képest, de nézd meg, hogy az a kocsi mennyivel kompaktabb, kisebb, ez egy sokkal nagyobb terület, hiszen
mondjuk 2,5-szer akkora motor van benne, úgyhogy világi volt, Senna újabb világbajnoki győzelme, és ugye nyilván csapatban is nyert. Ez a Marlboro, McLaren, Honda, Shell, ez egy nagyon hosszú ideig nagyon meghatározó volt. Szerintem egy akkora intervallum volt legalább, mint amit most a Red Bullnál látunk, meg mondjuk amit láttunk a Mercedesnél a korábbi Hamilton időszakban. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez mindmáig a legmenőbb Honda időszak. Hát nyilván itt megint MotoGP fejlődés van, amihez valami keveset értek, valamint nem felejthetjük el az utcai kismotorok fejlődését, ami már nem csak Japánban nagyon fontos, hanem a világ minden táján, hiszen elkezdtünk ráébredni ezekben az időkben, ugye ez a 80-as évek, meg a 80-as évek második fele, hogy egyre kevesebb a hely a városokban, nincs parkolás, óriási dugók kezdenek el kialakulni, elképesztő boom van az autó és motorgyártásban, és ezért nagyon bejön a Hondának az, hogy ilyen kisméretű robogókat, meg kisméretű városi szállítókat csinálnak. Nézzétek meg, 1990-ben az a forma, amit egyébként jó sok évvel később a BMW nagy villannyal megmutogatott, hogy ő milyen szép ilyen bezárt motort tud biztonságővel csinálni. Na nekik már egy picit korábban is működött ez a buli. Míg nem elérkezünk az autógyártásnak egy olyan időszakához, szintén a 80-as évek eleje, egyébként mondjuk a City az pont 81-ből, amely autókból mind a mai napig futnak az utakon, akár Magyarországon is. Ez nagyon funky, ezt csak most vettem észre. 45 kiló. De aranyos 2,5 lóerő. Hát ez szuper cuki. Ez lehet, hogy olyan befér a aktatáskádba egyébként. Vagy nem, ez egyébként szerintem ezt használták. Ez feladós bőrönnek jó, Viktor, nem viszük haza? Szóval a City 63 lóerő, ugye itt már megjelenik a kei kategóriának az a maximális lóereje, amit egyébként használgatunk, 675 kg, és ezek mind a mai napig futnak. Itt van egy nagyon jó Prelude, és a túloldalon pedig a korabeli Civic, és megjelenik az első CRX, amelyből szerintem egyébként annyira jók az autók, hogy ilyennel szerintem még a laptimingba is mentünk már. Ugye itt már különböző motorváltozatok vannak, ez ami ki van állítva, ez egy 800 kg-s 1.5-ös verzió és 110 lóerő. Itt azt kommunikálta a Honda, hogy annyira sikeresek vagyunk a motorsportban, hogy most már a tudásunk alkalmas ahhoz, hogy sportosabb utcai autókat gyártsunk, aminek a lényege, és ez a nagyon fontos, hogy ezek könnyűek legyenek. Tehát ez egy 800 kilós autó, amiben azért 110 lóerő, szívómotorral, az egy tök jól használható dolog volt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezek a kocsik nem véletlenül annyira tartósak, hogy még most is, 40 év után simán gurulgatnak az utcán. És azt kell mondanom, minden a mai napig jól néz ki. Tehát a forma az nem igazán elavult. Ez pedig egy nagyon kis vicces belpiacos autó, nem igazán értem, hogy miért esett vissza a lóereje 31-re a már meglévő 63-ból. Előről egyébként nekem úgy néz ki, mint egy későbbi Twingo, tehát lehet, hogy a Twingo tervezői picit sokáig nézték ezt. Ez egy belpiacos GDM autó, és ha megnézitek oldalról, az volt a lényeg ennek a Today-nek, Honda Today, hogy nagyon komoly a tengelytávja, ezáltal óriási hely van benne, ha belenézel belülre, a 4 személy mögött, jó, mondjuk hátul picit lábatlanok ülnek, de a 4 személy mögött tök komoly csomagtér van, Viktor, nézd meg, hogy be tudsz pakolni. Tehát ez majdnem a CN Tank területét, tehát annyira hosszú a tengelytáv, nézd meg, hogy 4 ember, meg még mondjuk egy pár táska. Úgyhogy ez volt a 80-as évek, és akkor ugrunk tovább, megint megnyújunk egy emeletet följebb, és megnézzük, mi volt a 90-es és a 2000-es években, hiszen jönnek még itt majd azért S2000-esek, NSX-ek, meg nyilván az autósport, illetve a motorsport is nagyon-nagyon sokat fejlődik. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Beérkeztünk a nagyon közeli múlt idejébe, ezeket az autókat, ahogy említettem, már mindegyiket láthatjátok az utcán is. Nem annyira foglalkoznék velük az idő rövidsége miatt, Accordok különböző verzióban megjelenik a légzsákmár, és tényleg ez a modern kori Honda, ahogy a motorsportban is természetesen fejlődik minden, egy csodálatos Africa Twin 88-ból. Azért ezekben az időkben már imádtam én is a minden technikai sportot, hiszen már jócskán 10 éves voltam, tehát már elengedtem a csattogós lepkét és az autós újságokat próbáltam lapozgatni.
míg nem megjelent 1990-ben az az autó, ami mind a mai napig egyébként szerintem az egyik leghíresebb Honda, ez nem más ugye, mint az NSX, amely egy alumínium karosszériás sportautó, szintén ahogy a korábbi emeleten is már elmondtam, ez is amiatt épült, mert hogy a Honda maga úgy gondolta, hogy már képesek az autósportból annyi mindent átültetni az utcai autózásba, amitől már ilyen sportkocsikat tudnak létrehozni, amely egyébként egy nagyon sikeres autó lett, mind a mai napig imádja mindenki, 3 literes motorja van, és ugye meglepő módon 280 lóerőt írnak rá, hiszen ez még mindig abból a korból van, amikor ez a bizonyos gentleman agreement, amit már sokszor említettünk, szerintem mióta itt vagyunk Japánban, ez élt a japán gyártók között, hogy belpiacon ennél nem lehetett erősebb semmi. Ami nagyon izgalmas, hiszen a mellette lévő R változat az még 120 kilóval könnyebb, mint a sima. Ezzel száguldozott többek között Senna is mindenféle pályákon, makkos cipőbe, fehér zokniba, amiből nagyon sok felvétel van a neten, tehát ez 120 kilóval könnyebb, nem erősebb, és elméletileg egy sokkal gyorsabb autóról beszélgetünk az utcai meg a versenypályás körülmények között. Ez a könnyűség egyébként 1230 kilót jelent, az autó méreteihez képest ez azért izgalmas, mert manapság ennyi a minimum súlya a rally versenyautóknak top kategóriában, úgyhogy ez alapvetően az 1230 ez könnyűnek tűnik, meg kimondva is könnyű, hiszen manapság az elektromos autóknál sokszor elmondjuk, hogy 2-2,5 tonna a súlyuk, tehát mondjuk egy új elektromos autó az ennek a kocsinak pont a duplája. Megpróbálom kikerülni a helyi családot, és akkor egy pár szót mondok az autósportról. Ezek az NSX-ek, ezek nyilván mindenféle kategóriában nagyon sikeres versenyautókká váltak. A kiemelt pulpituson egy olyan versenyautó áll, ami Le Mansban indult a GT2-es kategóriában, méghozzá meg is nyerte, és hogyha ide jössz, Viktor, akkor a neveket, ahogy a Nissannál itt is megmutatnám az oldalán, hiszen elég sokat beszélgettünk már erről a két bácsiról, erről a Takahashi bácsiról, meg a Keiichi Tsuchiya-ról. Ugye ők ketten voltak itt a driftnek a megalkotói, de főleg Tsuchiya. Bocsánat, lekopogtam az autót, én kire kell nézni, és Viktor rázza a fejét. Szóval, hogy neki köszönhetjük a drift megalakulását, neki köszönhetjük, illetve az élete inspirálta ugye az Initial D-t, és a két úriember meg egy segítőjük ezzel az autóval megnyerték a Le Mans-t egyébként 1995-ben a kategóriájukban egy csodálatos NSX-el, ami egyébként csak 390 lóerő volt a kategória szabályának megfelelően. Ez egy Super GT autó, 2007-ből a bajnok autó, ugye ez szabály szerint akkor is csak 500 ló lehetett, 3,5-es motor van benne, illetve volt, és hát a matricázásából is látjátok, hogy bajnok lett. Minden japán gyártó egyébként nagyon büszke arra, hogy ha itt a lokálpiacon ebben a Super GT-ben tud nyerni. Amikor a Nissanban jártunk, még nem értettem, hogy ez miért ennyire fontos, de előtte voltunk ugye a Subaru STI múzeumban, és ott is élőben adták, ahogy a BRZ tuning változatával azon a hétvégén a sugói versenypályán, ez mennyire vicces, sugó, na mindegy, sugói versenypályán megy a csapat, tehát ez a belpiacon elképesztően fontos, hogy a szuperformulában, amit láttunk Fujin, meg a Super GT-n valaki sikeres legyen. Ez egy japán túrautó 1997-ből, akkor, de ebből természetesen volt Európában is nagyon sikeres modell, és az európai túrautó bajnokságokban is sikeres volt. Nem volt a japán bajnokságban győztes, 310 lóerő, 97-ben járunk, és 1000 kiló a versenyautó. Úgyhogy én ebből tudtam volna kirakni olyan európait, ami sokkal jobb eredményeket ért el, de ezt hozták ki. És akkor ezek pedig már azok a modern autók, amik annyira nem mozgatják meg a kis lelki világomat, de van itt CR-V természetesen, és minden egyéb SUV megérkezik. És aztán a Honda még újabb piacokra fog betörni, itt a bal oldalamon majd fogtok látni egészségügyi berendezéseket, biztonságtechnikai berendezéseket, az ország fejlődése miatt áramfejlesztőket, dízelgenerátorokat, ez nyilván a japán gazdaság fejlődése miatt elképesztően fontos lett, ahogy a mezőgazdaság is a Hondának. Aztán megérkezik a Honda Marine, ugye nagyon híres hajómotorokat is csinálnak, ezek csak így picit kiállítva, ez pedig egy általános felhasználású, 1 lóerős kis törpmotor, 4 henger, nagyon vicces. Ez a bármire tudod használni, csettegőtől kezdve, amire akarod. És akkor az a sportrészleg fehérben, amit a mi fiatalságunk, meg szerintem még most is nagyon sokan imádtok, Civic Type-R, Integra Type-R és az S2000, ugye 1.6, 1.8, 2 liter, így állunk össze, ami nagyon vicces, hogy teljesen más lóerőkkel van kiírva, mert japán belpiacos autók, mint amiket mi tudunk, mert hogy én arról 160-at tudtam, na 185,
erről 195-öt tudtam, na az itt 210, erről 240-et tudtam, na az itt 250. Úgyhogy így néznek ki. Ezeket mind a mai napig, mondjuk egy ilyet, ha nem kéziváltós lenne, most kitolnám a múzeumból. És akkor van még egy termünk, ami picit már a jövőt is mutatja, hogy merre tart a Honda, és ott egyébként meg tudjuk nézni annak a repülőnek az első változatát is, amit lent a Viktor bemutatott, és amiben belemászott, miközben egyébként itt átmozgunk, szokás szerint, ahogy már mondtam, a MotoGP miatt egy újabb motoros kiállításon, tehát ez a folyosó, ahol most vagyunk, de nagyon sok szép motort lehet látni, és egyébként vicces, hogy itt már nem csak Honda van, hanem itt azért van már Kawasaki meg Suzuki is, hogy nehogy szó érhesse a ház elejét, hogy másokat nem mutogatnak meg. Itt van Ashimo története, ami a kis humanoid robotja a Hondának, a kis 130 centis, 48 kilós, tehát gyakorlatilag egy japán figurának felel meg. Tud például, a fiúknak innen üzenném, Jánosnak meg Csabának, hogy ő tud kőpapírolózni. Saját tudás alapján tud kőpapírolózni, és az ujjaival ki tudja mozogni. A mozgása az teljesen önálló, nyilván beprogramozott programok alapján tud dolgozni, és őt úgy hívják, hogy Ashimo. Az, hogy ez a 2011-es aktuális verziója, de hogy 86-ban még úgy nézett ki, és ugye itt vannak a fejlődésben lévő különböző állapotok, nagyon vicces, hogy hova jutott. És mondom, ma már ahogy működik, az majdnem teljesen önálló. Itt egy újabb motoros rész, egy újabb Goldwing, de ez is már 2001-ből, nézzük mennyivel szebb, mint a másik. Ez egy 2008-as motor, mennyire állat már. Dreadbíró, könyörög a receptér, nem? Csontra úgy néz ki, mint a Dreadbírós motor, imádom. És ez 2008, tehát hogy mennyire le vagyok maradva motorból, nem? Nagyon durva. Akkor nézd meg, újabb Goldwing már légzsákkal. Hihetetlen. És akkor a méltán népszerű Bar Honda, nagyon rossz viccel, régen mondtuk, hogy bár ne lenne. Ez azért van csak kiállítva, mert 2004-ben Takuma Sato, szintén japán pilóta, mint tudjuk, sikeresen egyszer dobogón végzett, úgyhogy ezt ezért rakták ki, mert ugye hát csak Japánban vagyunk. Miközben mellett egy 2019-es Max Verstappen autó, ami ugye azért fontos, mert hiába nagy Aston Martin feliratok vannak rajta, azért ott van, hogy Honda hibrid, és ez a visszatérésnél ezzel az autóval már tudott futamot nyerni, hát azóta tudjuk, hogy már sok minden más is történt a Hondával, és ugye újra bajnokok tudtak lenni. Az F1-es autó közelében mindig azt látom, hogy tényleg elképesztően nagy. Tehát amiket a Csabi mond, és ez 2019 óta ugye még nagyobbat fejlődtünk, de hogy ez annyira nyurga volt, annyira fura elosztása van, annyira kint vannak a végpontokban a kerekek, hogy mindig, amikor a közelében vagyok, úgy nem annyira értem. De nyilván egy izgalmas történet, a maga kis 900 lóerejével, hangsúlyozom, ugye 1,6 literes motorból, hiszen az a világmotor. Ez a rész, ez a hibrid, ez annyira nem foglalkoztat engem, van egy jó insight, és megmutatja, hogy honnan indult a hibrid technológia. Ez pedig ugye annak a repülőnek a modellje, a Honda Jet első verziójának, amivel beléptek a piacra. Ez egy 2018-as modell, hiszen ahogy mondtuk, lent is 2022-ben mutatták be a második verziót, ami technikailag, tehát repülés technikailag nincs annyira átdolgozva, de elméletileg minden más szempontból sokkal jobbat tud, mint az eredeti, és ez az eredeti is nagyon bejött a világnak, hiszen igen sokat adtak el ilyen privát vállalkozásoknak, cégeknek, mert hogy ez repülési szinten azt mondják, hogy egy elérhető árugép, és általában egész normális áron fenntartható. Nyilván fogalmam nincs a repülés árairól, csak azt tudom, hogy rohadt drága, de azt mondják, hogy mind fogyasztásban, mind szervizelésben, mind mindenben ez egy olyan gép, ami megfizethető, vagy hogy mondjam, tehát egy gazdagabb cégnek ez menő, és ugye voltatok Viktorral lentiben, hogy egy ilyen kisebb csapatot azért el lehet vele szállítani, tehát szerintem ez egy business jetnek tök menő. Itt van az egyébként, hogy 97-ben volt még először papíron, látod? És akkor 2010-re kész lett a tesztmodell, hogy jutunk el odáig, hogy ez repülési jogot kapjon a világon mindenhol, hogy a külön a motor repülési jogot kapjon, ami egyébként itt van mellettünk, egyébként mennyire kis cuki. Tehát ahhoz képest, hogy ez főszáll az égbe, 2 ilyen motorral, ahhoz képest nem tűnik túl nagynak, és ott van a 2022-es fekete bemutató, ami igazándiból a lényege az volt, hogy tudtak a range-en, magyarul, hogy mondjuk távolságon?
hatótávon tudtak növelni, bocsánat, igen, köszönöm szépen, hogy segítettél. Tehát a hatótávon tudtak növelni, hogy még hasznosabb legyen a felhasználása. És akkor itt a kiállítás vége, az pedig már ezek a mobilitási eszközök, ahogy látjátok ott a bal oldalon is, Asimo mutogatja be a különböző mobilitási eszközöket, amiket itt ki lehet próbálgatni. Egyébként ezt az Univant, ami ott szemben van velünk, azt lent a földszinten mindenki kipróbálhatja. Nem csak kerekes székeseknek van, hanem ugye ezt is már sokszor elmondtam társadalomtudományilag, hogy az öregedő társadalom miatt ez a japánoknak ez a fajta fejlesztés nagyon fontos, hiszen az idősek tudjuk, hogy nagyjából életük végéig dolgoznak, és nagyon jó állapotban vannak, ezt is láttuk, tehát, hogy nagyon jó a bőrük, jól bírják, stb. Sokáig élnek, és előbb-utóbb mindenki érzi azt, hogy lehet ebből probléma, tehát majd kellene különböző mobilitási eszközök, egyik menőbb, mint a másik szerintem, úgyhogy ezeket itt ki lehet próbálgatni, és nyilván ezek már megvásárolható dolgok, tehát ez nem úgy van, hogy csak kiállítási tárgy, hanem ezekből már vannak olyanok, ami teljes mértékben elérhető a piacon. Zanzásítva, ez volt a Honda Múzeum. Én azt gondolom, hogy nagyon izgalmas egy márkának a történetét így feldolgozni. Csak és kizárólag ezért eljönni Tokióból ide nem biztos, hogy érdemes, de mi a mai napon még forgatunk másokat, tehát nekünk ez mindenképpen belefért. Úgyhogy közben megnézzük a Motegi versenypályát is, úgy már egyébként vicces, és ami nagyon érdekes, hogy ez egy mobilitási park, tehát ez azért van ennyi család, mert ez egy gyerekekkel lévő tök jó program, gokártpályától, akadálypályán át, versenypálya, hotel, mindenféle étterem, minden kávézó, múzeum, tehát hogy azért is volt belépő a bejáratnál, mert hogy bejössz, és itt egy egész napot el tudsz tölteni. Az, hogy mi szokás szerint rohanunk, az pedig a mi problémánk, azért sírjon a mi anyukánk. Ti viszont legyetek itt majd jövő héten is a garázsal, akkor is tartsatok majd velünk, lesz addig is minden. Kövessetek Insta, Facebook, YouTube, TikTok, iratkozzatok föl, üdv mindenkinek, sziasztok! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.